Sziasztok, köszönjük szépen! Hello, köszönjük szépen! Sziasztok! Köszönjük, sziasztok! A Tisza és Magyarország megnyerte ezt a választást. Nem kicsit, hanem nagyon. Sőt, nagyon-nagyon. Közösen leváltottuk az Orbán rendszert, közösen felszabadítottuk Magyarországot, visszavettük a hazánkat. Köszönjük nektek, ez nélkületek nem sikerülhetett volna. A győzelmünk nem a holdról, hanem minden magyar ablakból látszik. Én szolgálok, és addig szolgálok, amíg a nemzetnek haszna van belőle. Teszem, amíg tudom. Isten áldja Magyarországot, Isten áldjon minden magyar embert.